győzelemhez erőllét, gyorsaság és taktika kell. A monitor előtt is. A hazai e-sport támogatója a KNH Bank. Dönts okosan! OneBlade. Határtalan penge, ahogy még nem ismerted. Vásárolj most Xbox Game Pass Ultimate tagságot a konzolvilágnál. Játsz több mint 100 játékkal, és fedezd fel a következő kedvencedet. Super Jumping Uri. Kisfiam, hozd a nehéz tüzérséget! Nem azt! Bevásárolni megyünk! Úszkálsz a pontokban? Mutatom, hol kösd el! Az Esport egy piacán találsz friss profilskineket, ropogós perifériákat és különleges relikviákat. Már mindet megszerezted? Nézd vissza minden nap a legújabb ajánlatokért! Addig is, csatlakozz az Esport egy közösséghez! Két mérkőzés már mögöttünk, kettő van még előttünk, a Golden Fox eSports és a... Hát, az Illés Akadémia Spirit, de ez nem az az Illés Akadémia Spirit, akit láttunk néhány héttel ezelőtt játszani más magyar kupákon, mint a kicserélték volna a csapatot. Jelenleg a tabella alján állnak, és a Golden Fox-al osztoznak az utolsó helyen. A Golden Fox eSports viszont az a Golden Fox eSports, akit láttunk a tegnapi nap, legalábbis ebben reménykednek a rajongók. Azzal semmi probléma nem volt, megverték a Lenovo Legion Honvédot, elsőként egyébként a mezőnyben. És ezzel megállt parancsoltak Kubuéknak. Tegnapi napra még térjünk vissza egy kicsit. Miért nyert a Golden Fox eSports, Mencsvár? A Golden Fox eSports csapata egyébként azért is nyert, mert egy nagyon jó kompozíciót rakott össze Kubuékkal szembe. Könnyebben volt megjátszható, és tudták hozni ezeket az objektíveket, amire szükség volt. Csapatharcokat jobban meg tudták játszani, és ki tudták használni igazából a Honvédnak a hibáit. Én ezt azért hozzátenném, mert ugye nagyon sokszor egy Gangplank esetén azt szoktuk látni, hogy végig sidepussol, mégis voltak olyan pillanatok, amikor úgy döntöttek, hogy csapat harcolni próbálnak, illetve a draftolás volt még egy olyan pont, amit nem 100%-osan értettem, ugye ez egy jó választás volt, úgyhogy bent hagyták Renekton-t, elvágták kb. Egyszerűen Navkelának így a esélyeit a középső ösvényes harcba, Tadeusz pedig végig dominált az a Renektonnal, és egy ilyen nehéz matchup esetén nem sok esélyed van igazából nyerni akár egy late game-et. Ha már Tadeusz, gyorsan mutassuk meg, hogy ki az a játékos, akire érdemes odafigyelni. Nem más, mint ő, természetesen Tadeusz. Három Renekton játék van mögötte, egy győzelem, két vereség, viszont az a két vereség az nem ugyanolyan. Az elsőben nagyon rendben volt egyébként a Renekton játék, a másodikra megfogták. Mit várhatunk tőle, ha mondjuk Renekton bannolják, Lévius? Hát ez egy eléggé nehéz kérdés, hogy pontosan mit akar játszani. Nem tudom, hogy érdemes-e bannolni azért Renektont, annyira nem veszélyes a hős. Nyilván van ereje, meg tök jó, hogy ezzel játszik, de talán a top lane ebből a szempontból nem feltétlenül élvez első körben priót. Másodikban kibannolhatják végül is, oda belefér, de szerintem igazából valószínűleg ugyanezt fogja játszani meg is. Mencsvár, te hogy gondolod, hogy ezt a Renektont ezt ki kell tiltani mindenképp Tadeusztól?
Tadeuszt a szembe igen tiltani kell, mert egy olyan hősről is beszélünk, aki 1v1-ben nagyon sok hős könnyedén meg tud fogni, illetve ha későbbiekbe kerül a sor, akkor bizony be tud csúszni a hátsó sorba és elpusztítani akár egy carry-t. Nézzük meg, hogy a Golden Fox eSportnak az ötöse, az hogy is áll össze. Három játékos az, akit ismerhettek a korábbi KNTH MNAP szezonból. Ő nem más, mint Tadeusz a középső ösvényen, illetve Frost a dzsungelben és Jastrom a dzsungel, vagy a lövész pozícióban, és Rebirth csatlakozott hozzá, illetve Toké. Rebirthnek azért voltak megkérdőjelezhető mérkőzése, viszont tegnap semmi probléma nem volt vele. Ez egyébként meglepett téged, Mencsvár? Nem feltétlenül mondom, hogy meglepett, mivel az a mérkőzés, ahol nem mennek ki nagyon, az bizony hogy egy Code Plus main ellen volt. Tehát egy olyan felső ösvényes, aki olyan szinten tapasztalt, hogy minden egyes meccsapot kb. Ismer ezen az ösvényen, nem sok esélyed lesz vele szemben. Főleg, hogyha te neked például vannak egy speciális meccsapod, csak a solo queue-ból, akkor ez bizony elő tud fordulni. Tegnap viszont, ahogy te is említetted, teljesen jól tudott teljesíteni, szóval nem félek most már így, hogy bármi probléma lenne vele majd a későbbiekben. Frost behozott egy olyan kártuszt, amit eddig Rabanutól láttunk csak, és nagyon meggyőző volt, rengeteg gyilkosságot tett el magának, és onnantól kezdve megállíthatatlanul nyomogatta a requiemeket, ami ellen nem volt ellenszere a Lenovo Legion Honvédnek. Frost tudjuk, hogy Kane main játékos egyébként Livius, de ez a kártusz kicsit ilyen meglepő húzás volt tőle, és bevált. Ez azt jelenti, hogy Frostra azt a Kane-t ugyanúgy tiltott, csak reménykedsz abba, hogy nem hoz valami mást, amivel lekerizi a meccset. Igen, ezt Frostként nem igazán érdemes benhagyni, főleg, hogy most ugye buffoltak a piros verzióját is, szerintem azt senki nem szeretné, hogy Frostkénezhessen, és igazából ez így nagyjából ki is fújt a banlista. Ellenfelük nem lesz más, mint az Illés Akadémia Spirit, akik nyertek, mert megverték a KMK-t, amire azért nem sokan számítottak, utána viszont most nagyon-nagyon sok vereséget halmoztak föl egymás után, és Fear-nek az a Kianak meccse volt igazán kiemelkedő. Aztán volt egy Sekou Pike, ami meglepődtünk, hogy behozta, mert eddig is elérhető volt neki, de most döntött úgy, hogy itt az ideje elhozni. 10-2-ben volt, aztán történt valami a Baronnál, és az Illés Akadémia Spiritből hát elszállt a lélek, és onnantól kezdve a Level Up eSport szintet lépett, és meg tudták fordítani a mérkőzést. Mi volt azon a meccsen a probléma, mert óriási előnyben volt az IAS Mencsvár? Kommunikáció szerintem. Csapatharcokat úgy bukták el, hogy nem szabadott volna, ugye. Ha visszaemlékszünk, és jól emlékszem, az volt az a mérkőzés, amikor ellopták ugye azt a Gnárult itt. Igen. Emlékszem? Igen. Tehát 3-5-ös szituációba bementek, és rendben, oké, tök jó, 3 embert falhoz lökünk, de még mindig 3-5, az nem fog működni hosszú távon, és ez volt az, ami egy olyan döntésre jutott igazából az Illés Akadémiát, illetve segített az ellenfélnek, hogy meg tudja őket verni könnyedén. Ha ma is ilyen hibákat vétenek egyébként, akkor nem hiszem azt, hogy meg tudják nyerni ezt a mérkőzést. Az Élés Akadémia Spiritnek, illetve a Golden Fox eSportsnak is nagyon kéne a győzelem. Hárman tippeltek ezt, hárman tippeltek azt, ti ketten Golden Foxot, én Élés Akadémia Spiritet. Mielőtt belemennék a hősválasztás és tiltási fázisba, Livius, akkor még egy érvet mondj, hogy miért Golden Fox, amit eddig felsoroltunk amellett. Szerintem nekik most jobban fog menni ez a meccs. Ennyi, nincs reális érvem, csak így érzem. Mencsvárt Illésbe akkor nem látod az esélyt, vagy látod azért, de Golden Fox így is. Én az Illésnél úgy gondolom, hogy ha bal lábbal keltek föl, nem? Ha jobb lábbal, akkor nincs gond. Eléggé azt érzem, hogy egy hangulat csapat. Biztos, hogy ennek nem örülnek egyébként az ilyen éles kritikának, de sajnos ezt el kell mondani róluk, mert tényleg, amit láttunk tőlük, az alapján nem ott vannak, amit előzetesen akár egy ilyen szezon előtti power rankingben szerintem mindannyian kitaláltunk. Az Illést én magasabb helyre tettem, most kiderül, hogy tudnak-e még egyet följel lépni a tabellán, érkezik a tiltási választási fázis, tétek a szó, srácok, jó mérkőzést kívánok! Köszönjük szépen a szót, és akkor üdvözlük mindenkit a választási tiltási fázisban, ahol azért rendesen elkezdték, rögtön 2 van Frostra, és kapott egyet ugye Sekou is. Hát úgy tűnik, hogy nem csak ként kell bantolni, hanem kéntek lesznek egy kartuszt is, ezt valljuk be. Még kicsit lawyerre reflektálva ez a keményen megmondtam. Én úgy vagyok vele ilyenkor sokszor, hogy ez szerintem a játékkal együtt jár. Hogy vannak azok azok a napok, amikor nem mennek, ezzel semmi probléma nincsen. Én nagyon reménykedek, hogy minden játékos tényleg egy jó hangulatba tudott ma este ide megérkezni a szurdokba is, és jól fognak teljesíteni, mert akkor viszont egy nagyon izgalmas meccset fogunk látni szerintem ezek két csapat között.
jönnek a további tiltások, hogy Sekkor érkezett a Pike, a Jinx, az nem fog most már Frenn a kezébe menni, hiszen náluk van az első választási lehetőség, ezért a Golden Fox ezt gyorsan ki is tiltotta. Mire számítasz így viszont First Pick-nek, Livius? Valószínűleg szerintem egyébként. Szerintem biztos vagyok benne, hogy ezt hozzák Frennának. Egyébként amíg nem pikkenek, addig reflektálok is, amit mondtál. Igazából, hogyha valaki néz, ír streamereket, illetve nézi az IO Masters, ahol ugye elég sok ír kasztolt, hát egy elég híres róluk, hogy nagyon-nagyon turván, nem mindig a legszofisztikáltabban mondják el, amit gondolnak. Tehát, hogy ott aztán tényleg nincs semmi finomkodás, és nem is mindig esik jól az IO Masters csapatoknak egyébként. De érkezik Leona közben. Hát vagy... És vagy akkor haladunk tovább. Háj, Freakre belegondolok, néha-néha, tavaly nyáron miket mondasz, hogy de jó volt ezeket hallgatni. Freak még mindig gyengehoz képest, amit lenyomnak egyébként az Zoom-ászt, a telexet. Az tény. Kéne csinálni egy válogatást, hogy... Na majd azokban belehallgatok. Na azokban majd belehallgatok. Na mindegy is. Leona választási érzés, Diana bennmaradt, mint dzsungeles hős, amit Frost el tud hozni. Vagy pedig mit lédenk Tadeusz kezében, mind a kettőben jól tud működni maga a hős. De ugye most azért is preferáltabb jungle-be, hiszen az a buff, amit kapott az a passzívjának való alaptámadására, sebességet, bónuszba, azzal nagyon gyorsan tudja takarítani a jungle-t. És ugye még mindig arról beszélünk, hogy azok a jungle-esek vannak előnyben, mint Morgana például, mind akár ugye Lili, aki nagyon gyorsan tudnak takarítani, csak most már nem feltétlenül ugye ez a tankos irányba megyünk így, hogy a turbo vegyi tank le lehet nerfelve, hanem inkább ez az AP és a irányba Morgana és Diana felé. Na, hogyan tovább? Utolsó körben a harmadik pick, ugyebár megvan a botlane duó, ami egészen jó alapot ad, hiszen Sekou és Frenna párosa egészen stabil, és visszatérünk egy metával, vissza Udyr lesz a jungle-ben. Mondjuk nincsen Morgana, Udyr lesz a jungle-ben. Farmoló jungle, bár tank. Arra leszek kíváncsi, hogy Kranks egyébként most turbo vegyi tankkal fogja játszani. Ugye is face rush-sal, vagy pedig azt mondja, hogy Conqueror-t hoz mellette, és akkor mehet a Sunfire. Óriási sebzés veszélyként minionokra, ugye most kapott egy buffot, ez a tárgy, ezt ne felejtsük el. És érkezik viszont Miss Fortune Varus-szal szembe, ugye ezt már láttuk ezt a választást, de én nem vagyok benne biztos, hogy egyébként ebben folyam könnyedén meg tudnám fogni ezt a párosítást. De úgy érzem, hogy kicsit szembe mennek most magukkal így a Golden Fox-osok. Az biztos, hogy Leona MF-fel csak is az all-in-be lehet reménykedni ezzel a kompellen, mert pókokban erősebb lesz a Varus Thresh, ez tuti. Ami még nagy gond, hogy a Leona-et a Thresh-nek a nyúzásával ugye meg lehet akadályozni. Tehát ugye az egy nagyon szép engage fogás, és akkor már csak az ulti van, vagy a flash combo, és hát ugye hiába van MF-nek ultia, amennyiben erre is Thresh egy nagyon szép elvel ugyanúgy tudni interruptolni. Nyilván itt azért távolságbeli problémák vannak, de a lényeg az, hogy Varusnak jobb lehetősége van a piszkálódásra, miközben Gnar-t kitiltották. Attól függ, hogy milyen Miss Fortune lesz, mert hogyha... AP? Nem úgy értem, nem letality vagy pedig sima, ugye a hites, mert ugye mostanság előkerül szóló cube, ez a Dark Harvest-es letality Miss Fortune, akár Frennát is láthattuk többször streameken át, és ezért is akarom ezt így megkérdőjelezni, mert ha viszont nem, akkor egy Gale Force simán rákerülhet, és onnan tehát orkán, és onnantól ez a távolságot nagyon gyorsan megoldja. Ha már egyébként Orkan és Miss Fortune, nem tudom, hogy mennyire vagy tisztában még season elején milyen szép kis bugos interakció volt az ő ultiával, esetleg, hogy dupla olyan távolságra és szélességre ment el az ultia Orkan kombóval. Az ilyeneket valahogy nagyon szeretem látni. Hát vannak finomságok. Ez biztos. Hát nem véletlenül így van Diego. Konkrétan annyi bugja van még mindig, hogy ezzel nem tudnak egyszer mit csinálni. De erre már beszéltünk egyszer, azt hiszem, amikor prediktáltuk, hogy mikor érkezhet meg. És közben Pantheonnak is vége van, és Zoe-t is kitiltották az előző meccs után, nehogy esetleg valami hasonlót csinálhasson Fear, és jöhet akkor egy Shen topra, és úgy tűnik, hogyha nincs Renekton, akkor már Shen-ezni fog Rebirth. És mi működik Shen-be? Szerinted fogunk az illéstől látni egy gameplanket? Főleg, hogy Noizy-ról van szó edzőként, és Deflak már játszott a gépét. Nem hozhatják simán. Hiszen le, az van elég engage-ük, igen. Dupla carry, abszolút működhet. Ráadásul nem mobilisak a karakterek a túloldal, de Diana az egyetlen olyan mobilis karakter, aki azt mondja, hogy ő van lehetőség elcsúszni, de csak akkor, hogyha van bármilyen ellenséges minion vagy dzsungel szörny itt a közelébe, illetve hős, hogy ki tudjon jönni a gépi ultiból, viszont egy óriási engage lehetőség számukra ez ugyanúgy, nem csak védekezésre. Hát ez mindjárt kiderül. Na, biztos, hogy Szály lesz érkezik,
De meg ő is mehet akár a felsőre, de szerintem egyébként ő valószínűleg... Nem te kértél Zetplay-t? Nem te kérted? Nem emlékszem erre. Én nem emlékszem erre. Dehogy nem emlékszel. Én nem. A fenét nem emlékszel. Dehogy is nem emlékszel. Jó, ott az ered, tessék. Azt nem mondtam, hogy Fear-től. Ja de, pont Fear. Igen, tőle kérted. Megpróbáltam menteni a mentetőt, mert emlékszem rá egyébként 100%-ig, hogy előző héten akartam egy jegyzett play-t, és tényleg Fear-en. Jó, köszönöm Fear, megkaptam. Köszönöm Noizer, megkaptam. Innentől kezdve szeretnék látni egy Illés Akadémiai győzelmet, nem érdekel, hogy a Golden Fox-ra vettem rá. És érkezik egy Echo viszont. De figyelj meg, viszont érdekel, Echo Jungle, Diana Mid. Azt nagyon-nagyon élném, mert egyébként Zed-be a Diana baromi jól működik a középső ösvényen. Olyan szinten tudja megfogni, de mégis ettől függetlenül Echo lesz Echo középen. Sem rossz. Echo nem sem rossz, rossz. De Diana konkrétan elpusztítja azt a hőst. Tényleg semmi esélye nincsen Zed-nek vele szembe. Ezt a matchupot legalább 60-szor játszottam meg szezon elején, tehát nagyon jól ismerem, hogy kinek mennyi esélye van. De természetesen, mint tudjuk, én csak egy Ironos gyerek vagyok, szóval ott meg nem számít. Nem Silveres voltál legutóbb? Hát nem tudom, a chat-en már mindennek hívtak, szóval ki tudja? Ja, jó, hát végül is mindegy. Igen, Diana az egy jó pixetben, viszont marad a jungle-ben, úgyhogy nem változtatják meg az alapkoncepciót. Echo-val egészen jól túl lehet élni igazából konkrétan mindent az enemiből, viszont itt mégiscsak az a legfontosabb, hogy Deflect-nek az ultiját tudja elvenni a felsőn. Ugye jól tudom, Shen az ellenfele, az egy ugyanolyan, mint a TFS-nél, hogy igazából mind a ketten el tudok menni a lane-ről, csak talán még egy kicsit hasznosabb is. Tud működni. De ne felejtsd el, hogy Silas-szal szemben van az a sem. Tud follow-up-olni. Ezt mondom én is. Pontosan ja? Erre gondolok. Hogy a ellopott Shen ultival tudja követni az ellenfelet. Pardon, konkrétan elment a fél mellett. Igen. Tehát ezért is nagyon jól tud működni bele, de viszont nem csak arról van szó, hogy itt a Shen ultit tudja ellopni, hanem olyan szituáció, amikor Leonától tudja ellopni az ultit, az egy óriási szituáció tud lenni, szóval. És mindezek mellett egyébként még én bemerem kockáztatni azt a dolgot is, hogy át fog menni pofátna az ellenfél dzsungelébe, és hatos szint utána akár erőszakosan viselkedni, mert Shen le tudja könnyedén tolni az ösvényről, és gondolj bele, Shennel nem tudsz tépézni, ha nincsen priód egyáltalán a felső ösvényen, ha mégis letépézel, óriási aranytól esel el. És a sok Shen playernek egyébként a rákfenéje, hogy egyszerűen nem bírják jó időben használni a kombinációt, és ezzel csak úgy van, hogy love happy, akkor leultizunk, és vége. Tehát egyszerűen kiesnek a lane-ről, 40 farm hátrányba kerülnek, hát reméljük, hogy ez itt most nem feltétlenül fog megtörténni. Az viszont biztos, hogy ez egy érdekes ösvény lesz, ahogy a középső is végre egy olyan lane, ahol talán valószínűleg agresszív játékot játszhatunk, láthatunk, nem játszhatunk, csak látjuk őket. Mert Echo meg Zed, hát egyikük sem arról híres, hogy hú, de passzívan szétfarmoljuk az agyunkat. Nyilván egy ideig. Persze úgy képzeljük, hogy level 1-gel ráflesenek egymásra, de azért lehet vele mókázni. Hogy érzed? Így a csapat kompozíciókból jól döntöttünk? Vettem a point. Na látod, most nem merem azt mondani, hogy igen. De az se, hogy nem. Tehát most ebben nem állok bele, az előbb beleálltam, és ott ugye, igen, ott jól döntöttünk. Vagy csak én, nem emlékszem. Mindegy, megnézzük az érzők szólokában, mi fog történni, és utána ezt megbeszéljük. És ezúttal a sárkányra csak a jelképét látjuk, magát a sárkány csak most. Üdvözlünk tehát mindenkit! Meg is érkeztünk tehát a harmadik mérkőzésünkhöz, ahol az IES Akadémia fog mérkőzni, és hát meglátjuk, hogy ezzel a Golden Fox mit tud csinálni. Mondhatnám, bebételt téged rendesen az a sárkány ebbe a szituációba. Másodpercem jött még belekezdenénk bármibe, visszapörgetnék erre az Iron Silves dologra. Ez valójában nálam úgy működik szerintem, mint a G2-nál ez a Martin van, Martin 2, Martin 6, hogy éppen hol vagyok. Igen. Tudod, hogy hol neveznek el, és ez milyen jó lenne, hogy köztünk kommentátorok között. Te lehetnél például Caster Gold, én meg akkor Caster Iron. No? De miért a goldos? Hát ez hogy van? Hát csak mondtam valamit. Végül is amúgy nem is rossz ötlet. Csak lehet, hogyha valaki... Hát mondjuk az Én az Iront lefoglaltam, innentől akkor... kezdve már mindenki csak jobb lett nálam. Hát jó, de azért a bronz, mint egy... Egyébként nem is rossz ötlet. Na, majd kitalálunk rá valamit. Ugye még azt a másik ötletet sem valósítottuk meg, amit kötelező, arra biztos emlékszel. Mire gondolsz? Én nem fogom elmondani nyilván. De így tudni fogod.
Á, most már emlékszem. Ezt mondjuk, ezt tényleg megjátszuk valamikor. Jó. Na, beszéljünk olyan, amit a nézők is látnak a meccsről. Mit gondolsz te egyébként? Szerinted jól döntöttünk? Egy óriási koncertet láthatunk itt a középső ösvényén, és én úgy gondolom, hogy jól döntöttünk, mert csapat kompozíció terén nekem ettől függetlenül, hogy ott van azért az Illés Akadéminál szimpatikusabb a Golden Foxnak a hosszú távú része, mert egyszerűen oké, rendben van, Zedder rá tud majd menni Jastrom Miss Fortune-re és megpróbálja elkapni, viszont a Diana óriási tud kombozni ezzel a csapattal. Gondolj bele, amikor Tardus elhelyezi egyszerűen majd a úgymond lefagyasztását, megállítását, dupla V-jét az ellenfele a pályán, Diana csak be kell ugrani, és odarántja őket abban az esetben. Érkezhet rá Tokénak a napkitörésre, egyszerűen perma CC, amikor azt látod, hogy 6 másodpercig állsz egy helybe, és te nem az, hogy püfölöd a billentyűzetet, de már az Altet 4-et is megnyomtad, hogy legalább arra reagáljon a játék. Elég lelkesen szemléltetted ezt. Jastromot nem annyira van jó helyen, mert teljesen szabad ütött egy Szekó, és az elvel is elérheti, semmit nem tud csinálni ezzel szemben Leona. Hát oké, Lestromot a trash-t, na boom. Ez nem volt a legokosabb. Látod, Frennen a Halo Blades-on. Ez jelentheti azt ettől függet, hogy on hitre fog menni, bár ez a csapat ellen szerintem. Maradunk egy jó kis Lethality Varusnál, aha. Hát erre mondjuk nem rossz amúgy, ha Lethality-zel. Azért a másik Varus-t eléggé szépen akadályozza. Aha, csak hogy az a gond, hogy tele van potikkal ugye Tadeusz, illetve tele volt. Bír viszont nem. Diana-nak egy növogány potenciálja már rögtön legelén, és ha megnézed, ő már elkezd a piros erősítés, még úgy ír, mint csak most kanyarodik rá arra az ívre. Bár tény, hogy a gólem egy kicsit hosszabb ideig fognak majd tartani. Mindkét jungle is egyébként teljesen el akarja takarítani itt a kempeket utána. Ráadásul ugye Udyr elkezdte a kettőt egyszerre, és ugye Frost most nem is tudja megtenni. Utána, ahelyett, hogy elhozna a gólemeket, úgy dönt, hogy rámegy a sutyira, aminek egyetlen problémája lesz, hogy Kranks 4-es szintű már. Itt van közben Frost, ahogy mondod, találkoznak is. Nézem Vardot, viszont a másik gond az, hogy Tadeusz érkezik oldalról, Fear pedig lassabban követi, mennek rá Kranksre, van villanása, még együtt is kéne Echo-tól, nagyon szép volt a Synchron Flash, és megy be Fear, viszont Rivert időben érkezik, jön Seku, aki nagyon jó pozícióban van, és lehet, hogy egy meglepetésként érheti itt a Gear csapatát, Deflek megy be, jó a kábítás, a Hook is talál, viszont Shen beíri a társakat, és az első gyilkosság is megvan, a Kranks is beragad, és neki is végig, Seku is Fear, pedig semmi sem zics nincs, legalábbis bőven nem elég. Ez egy nagyon-nagyon-nagyon rossz kezdés az Illés Akadémiának. What? 4v3s? Ennyire megnyerték? Oké. Okay. Igen, mert egyszerűen nem tudsz mit csinálni azzal az idő, amíg Shennek a W-ből kiesik a Dimidzser, és Diana épp tudtak. Hát igen. Ez a Diana Recall nagyon tetszik. Ez egyetlen skin, ami nincs meg rá. Na mindegy. Tardus ugye teleportál vicc és érkezik a középső ösvényre, mert ugye Fear egy kis ideig még farmot próbálta rápusolni a dolgokat, ugye így tapasztalatot talán előnye van. Viszont a Rebirth így el tudott indulni egyszerűen azzal Shennel. Ráadásul felé fog pusolni innentől kezdve a wave és az ösvény már akció. Igen, ezt elég nehezen fogja túlélni, és nem is fogja Leona. Óriási a Hook Sekutól, még ő visz egy gyilkosságot, próbál biztosítani azt, hogy nem fog tudni. És a felsőn pedig cserélez, Deflek fordul vissza, de Rebirth-ék nem tudják megölni. Még nincs elég sebzés ebben a Frostban és Rebirth-ben, hogy ilyen könnyen le tudják szedni Defleket. Az alsó ösvény egyébként szerintem talán az Illés Akadémiának most az egyik legerősebb pontja, legalábbis a jelenlegi pikkenban szerint. Írnek. Én azt gondolom, hogy ez oda nincsen könnyű dolga, mert Echo-t nem tudod lekombózni olyan könnyen, még van ultia, és ha le is tudod, akkor majd a Shen ulti megvéri, és ez 60 darig az Jastromra. Tehát, hogy nem egy könnyű dolog az így tölni. Most azon gondolkozom, hogy ha Echo-val akkor azt mondod pont az ultidat, miközben berobban az ulti, akkor valójában megdemicseli-e a már visszapörgetett Echo-t, vagy pedig ott közbe sebzi meg, és felrobban, vagy egyáltalán nem sebzi meg. Erre az interakcióra most így nem tudom, hogy mi a válasz. Az a baj, hogy nagyon-nagyon régiért tudtam ezt a matchupot, pedig ugye szeretek-e húzni, csak jungle-os mostanság. Az a baj, hogy nekózni egyáltalán nem szeretek, ezért ezt pont nem tudom. Pedig jó kis hős. De az biztos, hogy ritka az, hogy az Zed ultit megkapod, és akkor visszatartod az életről, mert ugye kapsz rengeteg sebzésből le, és az meg tud ölni. Tehát ez nagyon-nagyon ritka. Nincsen egyébként lehetőségre, illetve ne felejtsük el ugye, hogy maga a pajzs is, amit kap, az is egy óriási védekezés. Főleg úgy, hogyha látod, hogy agresszívan rád akar mozdulni, elhasználod a duplavét, és abban a pillanatban ugrik rád, akkor még, hát hogy is mondjam, kellemetlen is lehet annak a Zednek. Igen. Jó választás volt egyébként, úgy érzem ez az Echo, de mindezek mellett a Diana-ra is
én preferenciát érzek. Amikor Zedként abban a szituációban, hogy se a midest, se a jungle-ös nem tud megenni, akkor nincs ez a szituáció, hogy tudod, ez a, nem baj, hogyha Lena nem vagyok el, majd a jungle-ös megeszem, hogyha bejön Genkelli. Ezt most nem tudom megtenni. Vagy roam to bot, de most az sincs. Az MF-et meg tudja, de igen, tehát nincsen lehetősége rá, mert akkor nagyon gyorsan lepusolja a Tadeus a vévet, ugye Echo ezért is nagyon jó középsősvényes tud lenni. Ugye a tipikus TF roamokra mi szoktak választani? Ryze-t, mert sem. Nem engedélyezi neki. Ja, úgy értem, hogy nem engedélyezi egyszerűen a TF-nek, hogy el tudjon menni az ösvényről, mert azonnal letolja a Ryze a minion véveket. Ugyanez Echo, gondolj bele, hogyha olyan szituációba kerül Fear, hogy kizárólag az alsó ösvényet tud roamolni, akkor óriási sok nagyon sok tapasztalati pontról fog elbukni, hiszen Tadeus egy Q, még egy picike sebzés a minionból, és megvan az egész fév. Uh-oh. Jön a Shen ulti, nézzük, tudnak-e engage-en, nem? Hello? Rebirthnek nincs teleportja. Jönnek-e a kérdőjel pingek, az a kérdésem. Nem. Nem fogják elengedni. Íh, de rengeteg időt veszít! Júj. Ezzel viszont teljesen free farmhoz juttatja defleket. Meg kéne pusolni az ösvényt, mert nincsen teleportja Rebirthnek, ahogy te is mondtad. Így van, fel kell pusolni, azt szóval nagyon sokat fog veszíteni. Erről beszéltünk ugye, hogy amikor sent választasz fel elsősvényre, akkor valamilyen téren te átadod ezt az ellenfélnek, mármint itt a basszati mond és farm terén. Ha minden sen ulti alkalom, akkor megpróbálsz leteleportálni a kezzel, akár a középsősvényre, hiszen a teleporton nem lesz olyan gyorsan. Ezt már elhasználta Rebirth innentől kezdve, te is említetted, nagyon sok tapasztalati ponttal bukott el így a felső ösvényen, de ettől függetlenül, mivel ugye a korai harcot meg tudták nyerni, tudod szerezni egy gyilkosságot, és mindezek mellett farm előtt is alakított ki, ezért, mint látod, még mindig neki van több minionja. Így van. Ezzel most azt tudok, hogy a deflek visszajött a farm partiba, és a fecskének is nincsen TP-je, tehát vissza kell futni. Az volt a szerencse, idézőben szerencse Rebirthnek, hogy ott volt egy ágyus minion, aki megevett jó pár toronylövést, így ezért a többiek kevesebbet kaptak. Míg Tadeusz teljesen prióban tartja az ösvényét, igazából félnek akkor van lehetősége botlére roamolni, hogyha nincsen sen ulti, és ez most így van. Frost közben találkozik egyszer, viszont arra van sen ulti, csak az a gond, hogy a Silas-é, Frostnak nagyon ki jól kell menekülni, viszont az áll sikerült, igen, valóban megszakították, de így is 1v1 van Kranxnek, nagyon-nagyon fogy a HP-ja, a flash tökéletes, Tadeusz itt nem fogja megtalálni, de hát miért lenne itt. Pont ezt akartam így kérdezni értenyőtet, hogy ezt nem tudja megnyerni Zudi Regis ez egy ellen, ez nagyon rossz szituáció. Aztán utána megláttam a sen ultit, aztán nem jött. Hát így. És megláttuk, hogy valójában a pajzs az nem lett volna elegendő egyébként, hogy Frostot el tudja kapni egyszerűen Kranks, és ebből is látszik az, hogy gondolj be, pajzsral együtt nem tudta 1v1-be megnyerni, sőt olyan szinte nem, hogy majdnem full életerőn túlélte Frost. Szerinted ezt így pajzs nélkül mennyire pusztította volna ez a Diana? Há, sem, valószínűleg igen. Az egyetlen lehetőség az, hogy Deflek idejön és tényleg segít neki, de az se garantálja a túlélést. Hát, nagyon-nagyon jól tartja a lépést Frost, ugye Kranks első, tehát vezetés előtte a gyilkosságnak köszönhetően. Deflek viszont be van szólítva a torny alá, és elég komoly farm hátránya is van. Ugye ezt be fogja most dolgozni ezekkel, de az látszik, hogy egyszerűen nem tud Rebirth-en mit csinálni jelenleg. Én nagyon reménykedem egyébként, hogy ez a Diana jungle, meg Morgana megmaradnak majd az Elise ide alatt is, hogy választani fogják, ott nagyon szívesen megnéznék egy-egy ilyen választást. Főleg Selfmade-nél. Ő egyébként ilyen hidden Diana OTP-t. A Morgana jungle. És kitől? De akkor miért? Ne. Mondjuk abban igazából, hogy legalább nem úgy Hecarimot kell nézni, mint már nagyon régóta, az meg is kezdett unalmas lenni. Na látod. De... Melyik a jó? Püfölik egymást, tehát egyik pörgeti a Phoenix-et, másik pörgeti a kis kaszáját. Ehelyett mi lenne? Látsz egy Morgana jungle-t, Diana ráugrik, eltünteti, mennyivel jobb már? Nem? Volt nincs? Na. Frost át az ellenfél dzsungelébe, Tadeusz jön felezni, hát ő segíteni neki. Viszont... Így most Frost tovább is haladhat, nézzük, hogy... Megvárja-e Kranks-et, úgy tűnik, hogy nem, de lebukott a Ward-nak köszönhetően, és ott van egy teljes all-in! Deflek egyedül maradt, és utána pedig nem maradt semmie sem. Itt nagyon könnyen szedték le Jastromék. Jó a taunt.
simán kibírja. Ezt nem tudják megölni. Hát a Clankson ez már nem elmondható, semmilyen nincsen. Ráadásul, ha jól láttam azért, hogy elég komoly kombinációt is kapott. Oké, lehet még se annyira simán. Nem szóltam, nem szóltam. Simán kivértem. Hát azt még ki. Utána már nem annyira. Az Varusult? Varusulti volt, aha. Igen. Jó, Letality Varus. Letality, igen. Tehát Letality Varus megvolt ugye a 3 stack rajt, és azonnal érkezett, utána pedig valószínűleg benne egy feltöltött Q. Ezt már nem tudja túlélni sem. Ugye ez egyik legnagyobb erőssége ilyen téren, hogy az ultijának, hogy azonnal kapja vissza a stackeket. És megvan Fearnek! Jaj, de kevésen múlt, de megvan. Hiába vett armor Tadeusz. Ha nincs egy stoppel órája, akkor az nem fogja megvédeni. És Fear végül lehozta. De kár, hogy lemaradtunk. Igen, azt akartam mondani, hogy annyira szívesen megnéztem volna, hogy tudta ezt megjátszani Zed. Szerintem kiflashelte az Echo-nak a kombóját, nézd meg. Mm. Ott egy flash, valószínűleg az Echo Q-t így kijátszotta. Hát illetve az éget is ne felejtsük el, hogy az nagyot tud dobni. Jogos. Egy középső ösvénye. Érkezik a hírnök fent a felső ösvényre. Ez viszont így aranymennyiségben bőven bekerül is. Ráadásul ugye ne felejtsük el, hogy 610 arany, mert üti így Frennek a kezébe, vagy zsebét, hiszen az első torony volt. Így a játékban. Óriási előnye teszem, ha arany különbséget megnézzük, szerintem most Frenna az egyetlen, aki vezeti így szembe ellenfelével. Talán még Fear, de abban sem vagyok biztos. Ezzel a killel valószínűleg igen. Amit beszedett. És hát igen, nagyjából az van, amire számítottunk, hogy a bot lane az egy ilyen vezet itt most az Égés Akadémia. Az, hogy Fear lett a szólókért, de úgy, kicsit meglepő volt, de végül is rendben teljesen jó. De a top side az egyáltalán nem nekik áll. Tehát itt mind Frost, mind Rebirth azért elég komoly előnnyel rendelkezik. De kurva van információ. És nagyon szépen úgy tették, mint hogyha nem látnák. Viszont Deflect is itt van, ezt ne felejtsük el. Na, 3-2 elleni szituáció. Nagyon messze van Tadeusz, nagyon messze van Rebirth, bár mik elérhető. Az egység az erő, ó. És egy flash. Ez, amit kihozta Kestromtól, és azonban a háttérben Leonától is. Majd jött egy ulti, ami igazából nem igazán sijánt semmit, csak távoltott az ellenfelet. Tadeuszot találkozik az ellenféllel, és érkezik Fear rá Tadeuszra. Vissza kéne térni, de ha visszatér az ultival, meghal azonnal. Így viszont nem tudott eleget sebezni Fear ahhoz, hogy tényleg bántani tudja az ellenfelet. Mellé. Kíváncsi vagyok egyébként, hogy mennyire volt Rebirth így ráfókuszálva arra, hogy leultizni az egységben az erővel, mert egyszerűen így, wow, tehát így nem akarom elhinni. Hogy nem nyomta el? Igen, igen, tehát ez volt a szituáció, ahol én már legalább 3-szor lekattintottam, hogy szerintem. Ó, rossz. Rossz, nagyon. Hello, damage, hello, Hohemor, hello. Go-home-ot. És úgy tűnik, hogy a hemet választja. Megjött Rebirth, flash-ek, Ranks, a háttérben van Deflect, de ezt a kettőket még így sem nyerik meg, tehát 20 együtt meg aztán főleg nem. Hát ez eléggé kellemetlen volt Fearnek. Hogy is mondtam? Az ellen megfogja az edet, ugye? Á, nem. Nem. Egyáltalán nem. Semmi köze nincs hozzá. Óriási sebzés van benne így a Nashortusznak köszönhetően. Közben viszont nyugodt szívet tudják elhozni így a kék erősítést egyébként. Tadeusznak odaadják. És ugye azért valójában mind Frost, mind Pictarus széked eléggé manigényes hőssel játszik, tehát szükség van mind a kettőre. És de tudják, hogy a pályán is kettő van, ezt tudjon a fel egy fenszer. Hát neked nem kell, te Udyr vagy, jól vagy te ott. És valóban jól van. Ha már ezt a részét nézzük. Rennáig pedig ugye ide frízelték a lane-t, ezért Jastromék nem is jöhetnek közelebb. Nem szabad ezt most megkockáztatniuk, így ha jól látom, a BK-ra léptek ki, ami az ebben a helyzetben itt legklasszikusabb húzás. Vissza is mennek? Mi a véleményed erről az MF build-ről amúgy? Ezt, hogy sebezni fog. Azt gondolod, hogy letás lesz? Hát reménykedtem. Hát nem. Meg orkánra gondoltam. Hát valóban az ami bevettebb. Ez 1000%-ig, Rekenelő annyira nem. De úgy tűnik, hogy ő arra számít, hogy itt a Sekku Kranks-et kell túlélni. Hol? Ha? Botlane is túlva, meg toplane is. Top, igen. Illetve jungle. Ha-ha. Sőt, inkább jungle. Tehát valójában az a különbség, ugye, amit a Frenna kapott, az a 610 gold, ugye a toronypánci, amit beszéltük, hogy mekkora előnye van, az most itt nagyon-nagyon látszik. 1700 arany majdnem, két lövész között. Ó, viszont közben ilyen Frost,
de ebből nem lesz akciótvára. A többi ilyen viszont egy ezres, ha megnézed, fennel, ugye egy olyan pikkel, amiről beszéltünk, hogy valamilyen tényleg feladotta a felső ösvényt, farba, lefarmol egy Sylas top lane-en. Hát le. És ráadásul nem is kicsit. Sylasnek nem annyira jó az esem, mert ugye az autót akkor ott nem nagyon tudod belevinni, ami pedig a passzívod, mert ez egy legfontosabb kombinációd. Úgyhogy addig pedig free-be le tud trade-elni téged, aztán pedig távozik, ha nagyon szeretne. Ez ugye ellopta a Shen-ultit. De ne felejtsük el, ez nem tart örökké neki. Tehát neki ez le fog járni egy idő után. Hogy meddig tudja tartani magánál ezt a képességet. És kicsit gondolkodnom kell, hogy hány másodpercig van ez így nála. De ha jól tudom, akkor ilyen 90, tehát 1,5 percig. Akkor még egy percig bőven tudja tartani, hogyha netán érkezni akar az ősen ultival. Ne felejtsük, hogy a reverse-ök is elérhető. De, és nem is hiszem, hogy a Golden Fox itt bizony nem akarja ezt húzni 90 másodpercnél tovább. Reverse készül az egységbe az elővel megérkezni. Ahogy egyáltalán, egy arán, tehát reverse is. Fight lehet itt belőle? Reverse már itt is van. Oldaljön fear. Egyelőre nem, sőt. Végleg nem. Fennelnek kijött az ultia, de igazából nem talált el senki. Sárkány. Lélek, ponton a Golden Fox. Ha nem kezd az Illés Akadémia valamit csinálni, ez egy óriási probléma lesz nekik, mert ne felejtsük, hogy felhő sárkány van. Oly, de szép a villanás! És a felbőzítés. Frenna próbálják büntetni, akinek ki kell fesselni, Sekunak is. Ugyanezt csinálta az előbb, a másik oldal. Mind a kettő szépen kívülösen kényígézs elő. És itt pedig a végül kijövő Zedó, nem rossz fear-től, viszont nagyon sok életereje nincsen vissza Tadeusra, majd pedig kifele, elkezdik Kranks. Nézzük ezt, hogy meg tudja védeni, próbál sebezni, jó az egységben az erő, Kranks még mindig fogy az életereje nagyon is, és nem tudott lámpát se kattintani, mert Tadeusz ráállt az egységben az erővel, és így bizony nem lehetett. Rossz nagyon szeretni ezt a gyilkosságot, ulti. Elég. Sőt, majdnem idejött a Leusz KS-el, de végül, ha jól látom, a második helyet nem nyomta bele. Csak ide ugrott mellé. Igen. Wow. Wow. Golden Fox sokkal, de sokkal erősebb egyszerűen az ilyen elkapásokban. Nagyon-nagyon húzzák, és ezek a komfort választások az Illés Akadémiánál egyébként, tehát itt az Ed nem rossz, tud működni, viszont két olyan hős kapott maga ellen, amit már nem egyszer kemeltünk, nagyon-nagyon erős, és nem tud mit csinálni velük. És gondolj bele, ha rá is akar ugrani Miss Fortune-re, ahhoz nagyon hátra kéne mennie, és nincs menekvés. Hát ő mindenképpen egyet-egyet tud maximum cserélni egy csapatharcba, nincs más esélye. Igen. Ez jogos. Tadeusznak pedig ugye, hát késletet van a Lichbane választása annak köszönhetően, hogy ki kellett lépni a kereső karvértjére. És ezzel most már azért a Zonya felé lépett el. Nem igazán tudta túlélni ezt egy-egy V1-et, de nem baj, ennek ellenére nem rossz. Így viszont a tornyot nem tudta befejezni most, tehát nem tudta leszedni a midlane-t. Hát az a 4-0-2-es Diana, az nagyon bejött, kedves Mencsvár. Az a helyzet. Diana, most mit mondjak erre? Szerinted miért szeretem a karakter? Én nagyon erősnek tartom egyébként magát, ő is még mielőtt ezeket a buffokat megkapta volna. Kifejezetten szerettem vele sokat játszani a középső ösvényen. Meglepetés pick tud lenni egyébként nagyon-nagyon sok esetben. Viszont nagyon könnyen elkapható. Eléggé squishy. Ugye még tavaly évben volt inkább rá ez a Rod of Ages-es build, amit játszottak Conquerorral, és utána ment rá a Nashortus. Ugye ez most megváltozott, hiszen már nincsen ez a Roa. Nem tudod elérni vele, viszont úgy tűnik, hogy ez ettől függetlenül nem zavartatja magát, mert elég tankos tud lenni már a hős azért más itemekkel is. Itt ugye a Riftmaker-re hasonlókra gondolva. Ugye 1000 aranykülönbség majdnem meg a kárt, inkább ez a... Igen, lassan 1000 aranykülönbség a két csapat között, és gondolj be, egy felhősárkány lélek mennyire fog jól jönni a Golden Foxnak. Tadeusznak alapból nincs egy CD ezen az ultin, Frostnak egyaránt, de arra még rájön 20%. Rebirthnek elég nagy, hát így még több CD tud lejönni belőle. Tehát azt mondom, hogy akkor egy ilyen 1 perc, 20 másodpercenként lajon ultizgat majd azzal a Shen-nel, ami óriás csapatharc fordít tud lenni. Ráadásul minden csapatharc után szabadon kimozdulhat, szélső ösvényre tolni azt azzal a Shen-nel, mert bármikor tud csatlakozni, nincs szüksége TP-re. Na igen, ebben a helyzetben ez elég nagy előny nekik. Úgyhogy igazából a Fennite most nagyon okosat kéne kitalálni, amit reagálhatnak, de valahogy a Golden Fox sem nagyon erőlteti ezt a támadást. Bejön nem egy haza, ha jól látom, Frost, kíváncsi vagyok, hogy aha, ha ennyi itemet tudott venni, az kellett ahhoz, hogy még erősebb legyen. Ugye, hogy Deflect már biztos unják egymást amúgy, folyton ott vannak egymással szemben.
A Deflect azt mondja igazán, hogy nem tud cserélni Rebirth-tel szembe. Hát, szerintem az a legidegesítőbb, amikor hozol, tehát Shenre egy Silas-t, hogy akkor te most megfogod, elpusztítod, és erős, és nem tudsz olyan mit csinálni. És ugye van egy darab Rumble Vest-je, ezt már átbeszéltük a tüskevértet, hogy mennyi erős tárgy, bár igaz, hogy te AP-sebzéssel rendelkezel, emiatt annyit nem veszel, vagy a Silas ugye AP-sebzéssel rendelkezik, azért nem veszel annyi mindent, nem redukálja a sebzés, viszont ott van a gyógyítás csökkentés, ugye healfelezés, és ez bőven elég ahhoz, hogy megvegye ezt a tárgyat. Ráadásul Udira, Zeddel és Varus szemben meg még nagyon jól is működik, hiszen a sebzés is le fogja redukálni. Igen, a súlyosabb hatásnak köszönhetően a királyjelővel nem kap vissza sok HP-t Deflect, vagy legalábbis jóval kevesebbet. És ezért nem is maradhat sokáig kint, vagy legalábbis nem mehet olyan range-ba, hogy Eribolt rá tudjon engage-elni, ez biztos. Na, csinál-e bármit az így csak a nem speed, vagy engedik az ellenfélnek a lelket, nem tehetik meg, hogy megengedik amúgy. Van 11 másodpercig, de Frost addigra odaér, és ez a Diana azon a ponton nagyon-nagyon jó harcot tud csinálni. 4-0-ban megvan a mitikus item, ugye a protoörgye, tehát a hextekövet megvásárolta, és ennek köszönhetően azért most már hát minimum számolni kell vele, ha eddig nem tették volna. Lélek, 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 semmi más nem koncentrál most a Golden Fox, azt mondja, ez kell neki. Teleport, valahol betépített Silas, ha jól láttam. Uh-huh. Igen. Hát akkor nem loptál a Shroomult itt, nem ezzel fog érkezni. Valószínűleg egy Leona útra fájjal fogad, Tadeusz támadja meg Ranks, de aki viszont ki kell hozni onnan a Lanternnek, jött ugyanaz Electrocute, de nem sebzett seket sokat. Mit gondolsz, Jéke, melyik? Tehát így, hogy látod ezeket az eredményeket, így is úgy döntöttünk, hogy akkor végig is szerintem mind a ketten úgy látjuk, hogy jó csapatra tettük a voksunkat, ugye? Hát szerintem ez a harc most eldönti ezt a kérdést, megmondom neked őszintén. Ha elhozza a Golden Fox a lelket, akkor igen. Frenna bent van, nézzük meg, van a lélek, megvan simán, és a harc sem rossz, óriási az ulti MF-től, két ember is lopta, viszont még mindig élnek. Sekou még most halt meg, sőt már hárman belehaltak, megy előre Leona, Jastron fut a pentáért, de nagyon nehéz lesz neki, mert túl messze van, és Frenna visszafordul egyébként Fear, és ki tudja szedni Frostot, ami nem rossz, ráadásul még egy ember kitöröl, óriási játék Fear-től, de bele fog halni, így is megvan az ász. Fear egyéni megmozdulás az egyetlen, amiért ez nem egy kristálytiszta, hanem egy picit csúnyább, de kit érdekel, ha elhoztak öt embert meg a sárkány lelket. Nagyon szép volt Fearnek egyébként itt a megmozdulása a legvégén. Két játékost is el tudott hozni, de az egyszerűen, hogy hárman berotáltak ugye, egy Leona, egy Miss Fortune arcába, közben ketten próbálkoztak az, hogy talán elhozzák a sárkányt ugye. Fear elhasználta a W képességét, annak érdekében, hogy Shurikennel megdobja a sárkányt és megpróbálja ellopni, ezt majd a visszajátszásban nem sokára láthatjuk is. Innentől kezdve maximum a csapata mögé, vagy a ellenfél csapata mögé tudott volna beflankelni, de ez nem tette meg ebbe a szituációba. Tehát ott hárman ott vannak, érkezik a Leona ulti, érkezik a Miss Fortune ulti, esélye nem volt egyszerűen az Illés Akadémia 3 játékosának lenne, meg nagyon-nagyon messzire próbált pókolni, hiszen még mindig eltaliti varus, nem az a dolg, hogy arcon sétálja az embereket. És ugye, ahogy ki is emeltem, nem volt egyszerűen Fearnek elérhető a dupla végképesség, nem tudott csatlakozni a csapatharchoz, ezért itt a végén fordult vissza, nagyon szépen dodzsoltak ki egyébként Frostnak a végső képességét, ezáltal őt is be tudta fejezni könnyedén, illetve utána pedig ráugrott még végül Jastromra, hogy még egy gyilkosságot be tudjon zsebelni magának. Tehát amikor már csak ketten vagytok, akkor teljesen mindegy, hogy próbálkoztok 5 a 2-be, hát azért elég nehezen lehet csapatharchoz nyerni, talán egy ilyen, hogy is mondjam, AP Gangplank Oriannával. AP Gangplank. A Ramon, nem láttál még? Pedig nagyon nagyot mér az Orianna AP Gangplank fonkó. Fombó. De értem, hogy mire gondolsz, csak wow. Összerent az Orianna és megeszi a narancsot. Ja nem, ultival, csá. Ja, értem, mire gondolsz, de az akkor is elég érdekes lehet. A narancs csak a ráadás. Az olyan, mint a Warwick, a régi AP Warwick. Amikor itt fogtad magadat, így kum, tük. Ez 10 000 HP visszatartás, köszi. Nézd, Mensár, én megmondom őszintén, hogy az 5-2-t jobban el tudom hinni egy jó Diana ulti MF ulti kombóval. Az is le tud olvasztani bárkit. Frostrush-el, majd kifele jön, viszont jön az egységben az erő. Rögtön jön az MF ulti, ami ezúttal csak Ranks megy ki, akit nagyon szépen húznak ki. Fearben van 3 ember között egyedül, nézzük ki tud-e valakit asszaszinálni, dehogy tud. Nem volt semmi lehetősége, miközben Deflect elvillanja az Leona ultit, és még egy embert megöltek. Ezzel viszont teljesen vége annak az esélynek, hogy beleszólnak a baronna sorba. Innentől kezdve a Golden Fox akkor eljönni a tesszert, hogy igazából nem sok esélye van itt az Illés Akadémiának.
meg akarják akadályozni, hogy itt bemennek, konkrétan akkor az ott vége van. Tehát akkor befejezi a Golden Fox a mérkőzést. Aha, be. És most minden lehetőség megvan rá. Gyakorlatilag... Hát most minimális esélye van az IS-nek arra, hogy ebből visszatérhetnek. Azt tudja, hogy ezt a baron ki kell védekezni, ez az első pontja a dolognak. De hát... Ja, leesik az első, a top talán végre. Úristen, megértük ezt is. Valóban. Hát amikor Shennel vagy a lénem, akkor te nem biztos olyan közelbe egy homad. Legalábbis nem így, igen. No, most viszont bármilyen torony közébe lehet Rebirth, viszont az a dolga, hogy megmusolja a sideman-t. De valamiért midre rotál, hogy csak mit költünk kéne? Lehet, hogy ezt most be akarják arra mozni? Lehet menni T2-es tornai, mert minden három ösvényem. És mid lenne a legcélszerűbb megszereznünk, mert kevés életelőm van? Igen. Ó, teljes Olin fennel, óriási hukszákútól egyébként. Így meg tudta menteni a lövészét, ez nagyon fontos volt most. Frostnak ezt a beugrást nem feltétlenül értettem, de... Megpróbálkozott kihúzni mindent egyébként fennából, a villanás lett a függetlenben, maradt, ezt ne felejtsük el. Igen, középső ösvényen akarnak szerezni egy bitart, mert ha megszerzik, akkor onnantól kezdve arra húzzák az Illés Akadémiát, amelyet szeretnék, és dive-olhatnak is. Nem. Ránkzba ki kell szedni a flash-t, hát veszélyes volt. Így viszont most, hogy nincs neki, egy hatványozottal kevesebb lehetősége van Odinnak. Az az inhibitor tuti, hogy meg lesz. Kérdés, hogy tudnak-e másikat hozni belőle. Botlane-en is van amúgy egy eléggé tehetős minion wave, ami érkezik. És igazából ott a kettes torony lehet a célpont. Mennek egyébként Knex-re, viszont Rebirth-et nem lehet bántani, Tadeusz hozzá elvégül. Még mindig nincs meg a Lichbane, valószínűleg itt már nem is megtenni. Nagyon szép a hook, és ezzel vége van Tadeusznak, akinek ugyan volt ultia, mivel hook nyúzás kombot, most nem tud kijönni. Óriási kapott Leona, és így viszont kifele tudnak jönni. Nem is kell több nekik, megvan ez, megvan az inhibitor, lehet visszavonulni, lehet széthúzni innentől kezdve az Illés Akadémia játékosait. És annyi a dolgok, hogy megvárják, hogy Tadeusz fölé legyen, és egy perc múlva érkező ősi sárkányt, amire már nem lesz éken barom buffjuk, megharcolják. Azt hittem ebből kicsit többet hoznak ki, megmondom őszintén. Nem azt mondom, hogy ez így rossz volt, de ebben több lehetőség volt szerintem. Ilyen szintű siege-et egyébként bemutatni ez az öt karakterre, bőven megérte nekik. Tehát inhibitort kellett hozniuk. Annál többet nem is kellett ebből megjátszani, mert csak abba gondolunk be, mennek a szuper minionok a középső ösvényen végig. Szabad utat kapnak annak érdekében, hogy fölül vagy alul tolják. Ugye most a Rebirth fölment a felső ösvényre, az ultia elérhető. Érkezik 17 másodperc múlva az ősi sárkány, 17 perces spawnál, megijednék mondjuk, na mindegy. Szóval 17 másodperc múlva érkezik, de hosszú lenne minden game. Nem élnénk túl, szerintem minden meccs 55 perc kb. Na! Most viszont akkor azt játsszák, amit az előbb gondoltam. Megy egy 1-0-4-es ösvénytolás, ugye 4 az a összi sárkánynál van jelenleg. És bármikor jöhet ide, elindul a deflect, már el is indult. Inkább midre felezni a középső ösvényt, és nem akarnak harcolni. Úgy látszik, hogy nem akarja be elekenni. Ó, dehogy nem, csak Fear nagyon rossz helyen van. Tadeusz és Frost is a nyakában. Fearnek valamikor ki kell ultiznia, most nyomta ki. Frost viszont nagyon is tiszteli ellenfelét, mert belevágta az ultiát. És itt Fearnek semmi lehetősége nem volt a mozgásra. Ez viszont így tuti, hogy topon már az inhibitor tornyot fogja sanyargatni, ugye a Rebirth. De még mindig szabad az ősi sárkány is. Fear ezt nagyon ellépte amúgy, tehát ezzel így... Óriási előnyt adott a Golden Fox-nak, akik nem mennek egyébként így se ősi sárkányra, amit picit furcsálok. Én hibát akarnak hozni, és utána. Én azt értem, de lehetne ősi sárkány is úgy tájgolni akár, és befejezni a mérkőzést. Bennát kell ki villantatni, és a megtisztulását is elnyomta, épp, hogy csak feljöttek ki. Miközben nagyon beragadod a háttérben Sekou, aki viszont ki lehetett szedni, még mindig nem jött ki a Shen ulti, ne felejtsük el, mert defleket is befejezték topon. És úgy tűnik, hogy a mérkőzés így is úgy is befejezik, most jön a Shen ulti, még egy ember meghalt. És úgy tűnik, hogy Fear, aki ellépte magát, lesz az utolsó, aki életben marad. Az ilyes pedigában ez a meccsen még ez miért rávágott egyébként Shen. Nem rossz Fear sebzése, de most mit csináljon? Ott egy Zeddel, teljesen vége van. Így pedig a Golden Fox csapata végül el tudja hozni ezt a mérkőzést, és igen, Mencsvár, úgy látszik, hogy egész jó lett a tippünk. Megvan a győzelem! A játék képe alapján megérdemelten nyert.
a Golden Fox eSports, és ezzel a második győzelmüket szerezték meg. Ha csak a statokra nézünk rá, akkor lehet egy ilyen kis level up eSport mérkőzés, PTSD, ahol a felsősvény és a jungle nagyon lemaradt, viszont a mid és a botlane az tartotta magát. Itt is Frenna erős volt, nem volt rossz a Zed, amikor legalábbis talált olyan célpontot, akit el lehet tüntetni, viszont sem a Kranks választás nem volt az igazi, sem az az Udyr, az tudjuk, hogy azért nem meta annyira most már, illetve Defleknek ez a hát lekövetése a Shen ultiknak, és azért hozunk egy Silas-t, ez lehet, hogy működik papíron, de valóságban nem mutatta meg, hogy mire képes. Livius, te hogy láttad ezt belülről, mert az Illés egyébként nem kezdett rosszul, aztán valahogy összeomlottak. Hát azért nem kezdett rosszul, tehát ez a fight azért egy elég... De aranyhátrányuk nem volt, erre gondolok. Hát nem, az valóban nem, de itt például 4v3-on veszítenek el egy fightot, ami egy nagyon érdekes helyzet, tehát alapból 400 golddal kezdenek, és a Kranks is meghal. Tudták tartani egy ideig, viszont utána nagyon szépen kiütközött az, hogy egyszerűen nem tudtak picsálni ezzel a kompal, szerintem ezzel nem nagyon lehetett fightokat nyerni. Ez nagyon szép volt, erről kár, hogy nem maradtunk. Fear egyébként tényleg 1v1-ben mindig jó volt, aztán csapatharcokban már Zeddel nehéz alkotni nagy dolgokat. Frost meg itt gyakorlatilag mindent bedobott, és hiába volt Sekkónak egyébként nagyon sok halálos ítélete jó, és kritikus pillanatokban elsütött, ami kellett is, hogy megvédje akár Frenát, de nézzétek meg, itt is 100 arany a különbség. Nem volt még drasztikus, viszont itt a sárkánynál gyakorlatilag mindent eldobott az Illés. Mencsvárt, a Golden Fox ezt tudatosan játszotta meg végig arra, hogy a sárkányokkal majd kicsalják ezt a harcot a végén az Illésből. Nem feltétlenül itt most arra gondolunk, hogy a utolsó harcot kellett, hogy megjátsszák, szimplán hozták az objektíveket, ahogy kellett nekik, ezzel nem volt semmi probléma. Talán gondolkoznom kell azon, hogy milyen szinten csapatfight kompozíciót összerakni, és úgymond Fear-re fókuszáltak. Ha megnézzük, Fear volt ugye az a Kiennával, aki óriásit alkotott az egyik játékba, és most hozott egy Zedet. Hoztak rá egy Shen-t, hoztak rá egy Diana-t, hoztak egy Echo-t is, ki akarták venni a játékból, és nagyon szépen ki tudták venni, innentől kezdve az egyik kerékéves karakter kiesett. Kire kell még fókuszálni? Frennára, akinél van egy Varus, és óriási sebzés lehet, mert letalitizik. Mit csinál? Diana oda csúszik, Varus le lett törölve teljesen a pályára. És akkor van egy Udyr, meg egy Silas, akik, ugye most Silasnak az lett volna az elsősorban a lényege, hogy ő minél többet próbáljon meg a felsősvényen farmolni és ennel szemben, ez nem jött össze számára, megpróbálták lefollow-up-olni, ami úgy szinte nem annyira jött össze. Illetve volt egy Udyr, aki nem tud olyan szintű frontline-ot játszani, hiszen egy frontline-ként te bemész Udyr és csak pofoszkodsz. Ha megnézik a sebzéseket, itt látszik is, hogy még talán Jankosz volt, aki mondta, hogy nem szeret Udyrra játszani, mert hogy utálja megnézni a végén a damage deal-t a játéknak, már annyira alacsony. Ebből is látszik pofoszkodni, oda tud menni, csak mit csinál? Elkábít egy Diana-t, elkábít egy Echo-t, akik meg fogják magukat, és utána ugranak egy téridőt, és átrobbannak Frennára, akinek úgy szinte nem lesz továbbra se esélye. És hát az, hogy a Silas az elkészüljön, ahhoz bizony kell a farm, és kell az idő is. Hát egy párhuzamos valóságban lehet, hogy ez az Echo nem működött volna jól. Jól működött. Nem igazán volt fogás egyébként. Ez a Diana beugrás... Utána, hogy érkezett rá rögtön a Shen ult, és onnantól kezdve Frennának vagy villanni kellett, vagy cleanse használni. Ez az, amit láttunk például tegnap is, hogy próbálkoztak ezzel a Nocturne Shen kombóval. Ez a Shen Diana nagyjából ugyanazt tudja, hogy kiszedi a backline-ban a carry-t, viszont ez működött. És tényleg az, hogy gyakorlatilag egy darab R betűt megnyomott Jastrom, és azzal ölt hármat a sárkány melletti harcban, az mindent elárul, hogy nem volt frontline. Igazán erős egyébként Udyrnál és Defleknél. Azaz Kragsnél és Defleknél, Udyrn és Silas képében. Mit gondolsz, Livius? Az Illés nagyon mélyen van most, de a játékosok összeszokottak, és van egy jó edzőjük. Mi lehet nekik a kiút innen? Hát ezt eléggé jól bekérdeztél. Igazából lehet, hogy teljesen újra kell gondolni a koncepciókat, mert ez nem egy egyszerű helyzet most. Nulláról kell felépíteni az egészet szerintem. Egyetlen egy győzelme az Illés Akadémia Spiritnek a KMK eSports csapatát verték el, azon kívül mindenkitől kigaptak, akivel találkoztak itt 6 forduló alatt, ők az utolsó helyen vannak, a Golden Fox viszont a level up mellé zárkózott, és a 6. helyen most megosztott 6. helyen ott találhatóak, level up-ban előrébb jelenleg, a tiebreakereket még nem érdemes számolni majd a végén, egymás ellen eredmények, stb. De láthatjuk azt, hogy érkezik a nap mérkőzését, alul a sávban olvashatjátok, Lenovo Legion Honvéd, Team Plague, az első találkozik a Holt versenyben másodikkal. Miért érdemes nézni ezt a meccset, Mencsvár?
Mert a legjobb top lane fightot fogjuk látni ever, én alig várom, és én tényleg csak azt az egyet akarom nézni, illetve azért, mert a két leg, szerintem most a legjobban teljesítő csapat fog egymás ellen játszani. Ha lehetne egyébként hárman egymás ellen tolni, akkor aztán a VS sem még ide csatlakozhatna. A KMK rajongók most nem örülnek, amit mondtál, mert ők is ott vannak egyébként szorosan, de jó, igazad akkor, van, igazad akkor a KMK van. Is, az Illés is, a AGV így is, van, látod, mindenki. Oké, Battle Royale, ennyi. Pontosan Battle Royale. Livius Battle Royale nem lesz, viszont lesz egy elég érdekes középső ösvény, ahol az egyik oldalon ott van Mate, aki a legeredményesebb magyar középső ösvényes, és neki kéne valahogy megállítani Nafkelát, aki a Jónén kívül egyébként óriásit játszik. EUV Challenger, montenegrói játékos. Mit vársz Mate-től és Nafkelától? Szerintem megoldja Mate. Én azt gondolom, hogy ez egy olyan csapat küzdelem lesz neki, amiben kényelmesen fog érezni magát, mert egy hasonló kaliberű játékosra kell játszani, mint amilyen ő maga, úgyhogy mehet is az all-in minden szempontból. Mehet az all-in, és mehet egy rövid pihenő. A nap mérkőzésével várunk titeket vissza. Ne menjetek sehova, a Lenovo Legion Honvéd Team Plague a mai nap utolsó mérkőzése következik hamarosan.